Micsoda élet volt a szív birodalmának aranykorában. Történt egyszer, hogy egy hercegnő, akit egy borsó szemleplezett le, meghonosította a becsület és jóság uralmát. De ó, jaj, a későbbi nemzedékekben felütötte a fejét a gőg, az önzés, a kapzsiság és a kegyetlenség. Oly sok érték elveszett, mire a jó Windem királynak sikerült megteremtenie a békét, és igyekezett visszaszerezni a régi idők bölcsességét. Most elérkeztünk Windem király uralmának utolsó fejezetéhez, és az utóda, ó Istenem, ó kőcsör nagyapa, holnaptól a kapzsi lert herceg lesz a király, és attól félek, hogy minden elveszett. Azt beszélik, hogy Roló, a távoli Árvéa birodalom ifjú korona hercege éppen a szertartásra igyekszik. Lehet, hogy ez sem segít. Sokan vannak, akik úgy gondolják, hogy az ősi birodalom legendái csupán tündérmeség. Borsószem herceg kisasszony. My, the air smells fresh and clean. What a lovely day. Never has there been month of May. Weeds need a whacking. It's time to get cracking and greet the morning. Let's all be happy and free. This heaven that we've been for rosy. Where barley grows taller and trouble grows smaller with every pumpkin. It's time to be wide awake. Mill is in there with mills and women weaving frocks. Out attending their never-ending flocks. Children make hay as the chickens ballet through the roof. Blessed are we, we can be free. This plan will be creeping for us. Where horses and oxen pull carts, we would watch it to build us a house or two. Sorry, girl, the yoke is on you. What clang? Hallgass csak, Herzog! Az alja nép hogy dalol és táncol, undorító. Milyen igaz. Egészen elveszi az étvágyamat. Holnaptól én leszek a király. Majd meglátjuk, hogy fognak énekelni meg táncolni. Roló herceg! Mazin a tizzy, come on, boys, get busy. The honey's money. Listen, are we? We're happy and free. This jewel by the sea, people rosy on. Five moves from our very big comes. And here they fight to hear. Everyone in motion. Everywhere the sun is. Everywhere there is. Everywhere there's moves. And hunting, we sing. And give thanks to God. We make it free. Sebastian, merre vagy? Íme Róló herceg Árvejából. Hoztam neked valamit. Mi ez, Sebastian? Talán egy kincstérképe? Ó, anyám, az ősi birodalom története pergamenre írva. Ez a mi borsószem herceg kisasszonyunk legendája, mi címerünkkel. Fantasztikus! Szóval, ha meg akarod tudni, hogy ki az igazi hercegnő, tedd a borsószemet, húzz... Húsz, micsoda? Itt hiányzik a sarka. Azt mondod, hogy ez a kincs a lányokról szól? Nem, a házasságról. Úristen, itt az áll,
hogyha a borsó titkát nem tudjuk megfejteni, a birodalomnak vége, amint trónra lép a 18. De az Laird lesz. It takes a man who knows his mind, my little pumpkin. A true leader to put people in their place. Not one sniveler short of Nero ever got to be a hero in the history of the human race. There's just one way to get your subjects to respect you. When they say they want a steak, you give them gruel. Though I know my manner seems a trifle shrill, still, that's what it takes to rule, my pet. That's what it takes to rule. You've got to have a flair for all the latest fashion. You must have varied silver cape and silken vest. For when you're out attending weddings, public bludgeons and beheadings, it's important that you look your very best. And when the rabble whine because you've taxed them senseless, and they whimper, oh, how could you? Oh, how cruel! You simply flash them with that 20-carat smile. Style! That's what it takes to rule, my dove. That's what it takes to rule. Excuse me, sir. Don't think rude, but I take issue with your selfish attitude. Micsoda! A proper king is born to serve. Ó, Helsza, hallod ezt? Hát nem édes! Ó, cukorfalat! Bimasság! You must have vassals building castles fit to please you. Velvet walls and curvy servants by the score. Crystal goblets, silver dippers, fish with diamonds in their flippers, one big royal jingle jangle candy store. Azt mondd meg, mit ér mindez, ha a népet fázik és éhezik? Ó, te vérző szívű barátom, nagy bolond vagy? There's only one thing separates us from the trash. Cash! That's what it takes to rule, young buck. That's what it takes to rule. I disagree. I think you're wrong. Micsoda? Royal palace is the last place you be. Hogy mered? No king, not unless he cares. I've got no business ruling anyone. De hogy merészelsz? Hogy mered? He's érdemli a trónt. He does. When I'm crowned, I'll have you hung, drawn, and quartered. And I'll squash your measly kingdom like a bug. Let me advise you like a wise and loving father. Hagyd béking! To suck those suckers dry is what you're pledging. Ez nem igaz, ugam. What do you know of life? You're just a kid. Na, mennem kell. Úristen, látod ezt? Láttad, mit csinál? Mint a vulkán, mely mindjárt kívül. Kasszickó! Elég belőle! Nem is vagy erős! Megöllek! Aktubát! Nesze! Gyaj nekem! A fejem! Nyújt! Gyere vissza, te nyápi szitugrás! Úgy szérdemli a trónt! Gold! Gold! That's what it takes to rule! Laird? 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 Bárcsak ne lenne az az ostoba szabály, hogy a legidősebb lesz a király. Valójában az ősi törvény szerint az a fiú lesz a király, aki elsőnek lép a koronázó terembe, de mivel Laird a legnagyobb, mindig ő az első. Hova tűnt? Hova tűnt? Itt vagyok. Nem találom a cipőmet. De hát, rengeteg cipőd van. Nyilván nem olvastál a trónörökösök divatjáról. Az aranycipőmben kell, hogy megkoronázzanak. Tegnap hozzám vágtad a trónteremben, emlékszel? Engem nem láthatnak, mezitláb. Na és a testvéred? Há, ez az! Hisz, azonnal keresd meg a cipőmet! De... Mint jövendőbeli királyod, megparancsolom! Gyerünk, hisz! És ne hagyd, hogy bármi is megállítson! Mi az? Mi bajod, fiú? Lépj be! Lépjél be! Nem lehet. Tele van a terem. Mindenki Lerdre vár. Mit is mondott neked a bátyád? Ne hagyjam, hogy bármi megállítson. És te megálltál?
Gyerünk, fiú! Kezdődhet az ünnepség! Milyen helyes despota leszek. Mi? Ez a zene? Elkezdték a ceremóniát? A cipőm! Én ezt nem értem, apám. Lépj elő és térdelj le. Az atyáimtól évszázadok során rám hagyományozott törvények szellemében az egész birodalom királyává koronázlak. Nem! Engem illet a trón! A birodalom is az enyém! Sajnálom, Lerd, de... Minden a törvény szerint történik. Az a fiú lesz a király, aki elsőnek lép a trónterembe. A cipőmért küldtelek. Nem a trónomért! Na, ne bőgjél már! Sajnálom, én... Ne felejtsd el! Te vagy a király! Lerd, a testvérem vagy, és szeretlek. És amit most teszek, az a javadat szolgálja. Te leszel a disznók birodalmának ura. Disznók? Átok sújtson titeket! Bosszút fogok állni! Esküszöm, addig nem kerül le a lábamról ez az aranycipő, amíg vissza nem szerzem azt, ami jog szerint az enyém! A bátyám elment. Nem is számítottam másra. Gondolod, hogy megváltozik valaha? Ó, én azt nem tudhatom. De a változás elkerülhetetlen felség. Felség? A férjed vagyok, a szerelmesed, a bizalmasod. És hamarosan apa. Hogy érted ezt? Ez a bébinek lesz, te csacsi. Szóval, hogy én, hogy mi? Már is gyarapodik a birodalmad. Gratulálok. Apa lett. 9 hónapig iszattam, csúsztam, másztam a mocsosban a parasztokkal és a disznaikkal. Az aranycipőm teljesen tönkrement. Akármivel próbálkozom, bármilyen intrikával. Kudarc! Hogy szeretem ezt az aranyos kisbabát, hát nem édes, igazi kislány, de aranyos, milyen szerencsés szülők. Kislány. Nos, vége, akár le is vehetem a cipőmet. Lány, lány, lány. Szabad! Hisz király őfelsége gyásznapot rendel el. Ön szeretett felesége, Marianna királyné ma reggel elhunyt, midőn egy kislányt hozott világra. Lányt? Ő életben van? Igen, uram. Szeretném az együttérzésemet kifejezni az öcsémnek. Kedves Hisz! Drága, jóságos feleséged korai távozásának híre, ami elsőszülött kislányok hirtelen halálának gyászában ért minket. Elszállt rendkívüli módon megviselte a veszteségünk.
Örökké hálás lennék, ha megengednéd, hogy segíthessen gyermeket felnevelésében. A múltban sok ellentét volt köztünk. Talán most fártlat boríthatunk rá. Szerető bátyád, Laird. Ne felejtsd el, a babád meghalt. Találj ki valami betegséget. Én elrejtőzöm a titkos átjáróban, és találkozzunk éjfélkor. Mellesleg csináltatnom kell egy pár új cipőt. Egy kopasz fej, két szem, két fül, egy orr és egy száj. Ejnye, mit keresel a molyrákta könyveiddel a hercegnő körül? Én vagyok az udvari történetíró, és a könyveimet nem rágta moly. Egyébként a rózsaszín kis teste, ez kétségtelen, 2,3 szárny hossz. És csiklandós. Látszik, hogy nem madár. Két hüvelykujját épp most fedezte fel, két keze igazi uralkodó kéz. Megmondtam. A 10 ujja nagyon erős, nagyon. Na, sikerült megfejtened a borsószem titkát? Nem egészen. A lábán 10 kicsi röfi. Ujjacska. Én segítettem trónra hiszt. Az ifjú Rolló úr segítségével. A bal láb fején szív alakú anyajegy van. De mivel a 18. király uralma még nem ért véget, nagyon sok dolgom van, tudós úr. Kész. Ó, te! Kifelé! Itt ne hagyd ezt az ócskaságot! Hisz! Imádnivaló kislányod van. Nézd, mit hoztam. Itt a papa. Szia, kicsim. Tessék, megfognád? Oh. Ezt a takarót a mamát csinálta. Alig várom, hogy mindent elmondhassak róla, hogy mire felnősz, ugyanolyan jó és kedves legyél, mint ő volt. Ssss, aludj, kicsi hercegnőm. Itt vagyok! Ó, milyen rémes utam volt. Nagyon sajnáljuk, ami veletek történt. Ó, drágám, iszonyú lehetett. Igen. A lumbágó vitt el. Szörnyű gyötrelem volt, olyan rémes. Köszönöm, hogy eljöttél, és segítesz nekünk. Elég nekem napi 4 bőséges főétkezés. Plusz nasi. Ugye, szereted a te Helsza nénikédet? Ó, szegénykém. Én is anya nélkül maradtam kiskoromban. Jól van, jól. Itt vagyok, asszony. Laird, nem is tudom, hogy tényleg meg kellett tennünk. Ez a gyermek nem tehet arról, hogy elvesztetted a trónt. Igazságtalanság ért engem. De én helyrehozom. Megfosztanád a lányunkat jogos helyétől? Elsa? Elsa? Mi történt? Minden rendben van? Csak a pici nyőszörgét. Biztos csak rosszat álmodtam. Akkor jó ét, jó ét, jó ét. Ha hisz, azt hiszi, hogy rosszat álmodott, nem téved. Ha helyesen neveled a lányunkat, gőgös lesz. És kényes. És erőszakos. És kényes. És kapsi. És romlott. Olyan, mint én. És főleg az agyára fog menni hisz öcsémnek. Pestisen keresztül tartjuk a kapcsolatot. Nos, add a bébit. Ígérd meg, hogy nem bántod. Oh. Én vagyok a nénye. Ígérem. Találj neki egy jó családot. Már megtaláltam.
kalocslány! Hozd a reggelit! Megyek már! Ahó! Gyere már! Ne erőlködj, Barton, nem egészséges! Dária! Hol a reggelink? Már készül most ohanyám. Kacsatojást kívánt, azt nem könnyű találni. Ne feleselj! Bocsánat. Na, édes gerlicém, mit gondolsz, felkeljünk ma? Ezen a héten talán fölkelhetnénk. Hadd nézem az üzleteimet. Jó hangjuk van. Keljünk fel. Tessék a reggeli. Késő. A húst is ledolgozzuk a kezünkről, és még várnunk is kell. Miért is vettünk magunkhoz? Ne felejtsd el, pénzt kapunk érte. Nem eleget. Here it is another day, trying hard just to carry on. Bring me my breakfast and sweep up the floor. That's all I hear night and noon. Sometimes I want to run away, but this is where I'm born to be. So why do I keep wondering if there's something more for me? Down the meadow, past the ravine, does the grass grow? Greener than green are there places I've never dreamed of out in the wide open world. Somewhere there's a miller's son, just as handsome as anything. White ribboned ladies parade in the square, longing to cling to his arm. Look at me, just a peasant girl, destined to cling to her plow. So why do I keep feeling he's waiting for me now? Down the road there, just round the bend, is there somewhere I'll find a friend? Are there people loving each other out in the wide open? Sky, I've got apples and berries to give you. Wherever it is you fly, I'd be so overjoyed if you'd take me with you. Up where freedom awaits far beyond these fences and gates, no more sorrow, only tomorrow out in the wide open. Discover the me that's inside, out in the wide open world. Jól van. Jól van. Nincs jól! Soha semmi nincs itt jól! Ezüst és opál, foly! Nekem csak gyémánt és arany kell! Na és néha rubin, meg borostyán. Hildegard, ez az édesanyád gyűrűje. Azt akarta, hogy 18 éves korodban a tiéd legyen. Ne beszélj nekem az anyámról! Mekkora ez a portré? 10 láb, kisasszony! Milyen közönséges méret! 25 lábnak! Nem is, 35-nek kell lennie. De a mennyezet csak 18 láb magas. Akkor emeld meg a plafont. Hildegard, ez a kép ugyanakkora, mint az a... Az anyámé, tudom. Szerettem volna őket egymás mellé tenni. Neki is tetszene. Megmondtam, hogy nem akarok hallani az anyámról. Nem érdekel, hogy mit mondott, vagy hogyan élt. Én vagyok a királylány, és azt akarom, hogy a képem nagyobb legyen, mint bárkié. Igazad volt, kicsim. Egy igazi hercegnőnek senkitől sem kell tartania. Ezt vidd el Lairdnek, és siess vissza!
Vigyázz a szép körmödre. Úgy beszélsz, mintha az anyám lennél. Sebastian hozott 20 puha matracot, a barátai küldték. A jó tollú barátai? Remélem nem maradt rajtuk toll. Nem, nem. Majd később. Hálás vagyok a barátaimnak, hercegnőnek, falánknak és merésznek. És a csirkéknek, a kacsáknak és a libáknak, hogy finom puha tollaik lehetnek az ágyam. Imádkozom, hogy egy napon megtaláljam. Takarom. Köszönöm, Merész. Jó éjszakát. Amit találtam. Nem érdekel? Akkor ezt hallgass meg. Ha meg akarod tudni, ki a királyvér, tedd a borsó szemet 20 matrac alá. 20 matrac, nem rossz, mi? Azt mondd meg, mit tegyek Hildegárddal? There has got to be a meaning to the mystery, to the riddle. There has got to be a clue. How on earth can it be that a pea such as ye can perform the kind of magic that you do? Is there something in your vapor that becomes unleashed when encountering a fuzzy feather bed? Do you buzz? Do you glow? Tell me, how do you know when a noble lady rests her head? My silent little friend of green, I know you know the answer. There's a weighty obligation on us, a kingdom that depends upon us. Won't you help me in the name of science to throw a little light my way? If I set you down upon a wooden tabletop and I rubbed you like the belly of a frog, would you play me a tune, jump around like a loon, or just lay there like a lump upon a log? Is there something in the makeup of your chemistry, some amazing little message at the core? I would risk beak and wing to uncover the thing if I only knew what I was looking for. My brain is over-amping now. My cells are fiercely frying. Here's a purpley potion. Maybe this'll get the wheels in motion. If I shook you like a mystic look fake, would you finally reveal the key? Egy kis rászkódást érzek. Valami történik ott bent. Egyre hangosabb, egyre erősebb. Lehet, hogy ez az? Now the fire is lit. Here we go! This is it! Oh, nagyapó! Is there something you can do to release me from this stew? I have got to find the secret of the bee! Ki jöttél a gyakorlatból? Nem tudni, melyik őtök az ember, és melyik a bábú. Megmutatnád nekem, tiszteletre méltó? Nevezd csak vándorlovagnak.
Angard! Az emberek nem tűnnek valami boldognak a birodalmadban. Ó, igen, lefoglaltak az otthoni gondok. Ezért vagy itt? Nem, dehogy. Csak keresek egy bájos szépséget az eladó lányok között, akivel boldog házasságra léphetnék. Vigyázz! Nyom-nyom-nyom. Borsóleves? Rolo! Szia, Sebastian! Látom, még mindig a varázsitalaidat főzöd. Meglátod, az a borsóleves egyszer még megmenti a birodalmadat. Rolo! Szia, Hisz! Sebastian mesélt nekem a madarakról és a borsóról. Rolo vagyok, Árvelja hercege. Ha jól értem, feleséget keresel. Egy szépséget, kinek apja erős és virágzó birodalom ura. Na és gazdag. Szóval Lairdnek mégiscsak igaza volt, valóban az aranyahatalom. Mi történt azzal az ifjú, ártatlan Rolo herceggel, akit ismerte? Te is jól tudod, Hisz, hogy ez a politika. A tanácsosaim szövetséget sürgetnek. Két erős birodalom szövetségét. És te, Rolo, mit szeretnél? Valakit, aki kedves és jó, mint a te Máriánád volt, nyugodjon békében. És ezzel a házassággal talán a szövetség is meg lenne. Ezt hallgass meg, kőcsör nagyapa. Mindig elfelejtem, hogy már nem te vagy ott. Ó, de szép, naphosszat elnézném őt. Az nem nehéz, királyi parancsra mindenit az ő képét látni. Na és egyébként kedves, gazdag? Mondd meg neki az igazat, Hisz, hogy egy elkényeztetett önző ember. Én majd megmondom, hogy kit vegyél el. Csak várd meg, míg befejezem a kutatásaimat. Még mindig hiszel abban a borsó legendában? Amint mondtam, sose becsüld alá az erejét. Sebastian! Sose becsüld alá egy zöldség erejét. Jól van, merész. Maradj itt, amíg hozom a vödrömet. Hercegnő, falánk elég. Egy kis víz senkinek sem árt. És merész? Merész hol van? Kalapot vegyenek! Eladók a szép kalapok, kalapot az előkelő hölgynek. Biztos, hogy előkelő hölgyeknek való? Itt egy speciális társadalmi rangot hangsúlyozó modell. Kiemeli a magas pofa csontot. Micsoda szép látvány. Milyen kedves. Egy zsenge leányka a malacaival beszélget. Milyen csodálatos kép. Csodálatos? Inkább közönséges. Undorító. Nevetséges, mintha a disznók emberek lennének. Jól van, gyertek csak. Jaj, de jót aludtam. Nézd, Helsza, milyen édes. És hatalmas birodalom örököse. És gazdag az a birodalom. Meghiszem azt. Megszerzem. Mit is mondtál? Hol keressek magamnak feleséget? Oh, úgy döntöttem, megszerezlek. Megszerzel? Hildegard, ez így nem illik. Hát, neked feleség kell. Így van. Nekem meg te. Sebastian, készítsd elő az esküvőt. A mennyasszonyi ruhám 20, nem, 30 láb hosszú legyen, az aranyfejdíszem pedig 12 gyémánt.
Menekülroló, szállj, mint a madár, ha el akarod kerülni a vihart. Meg kell tisztítanom a kardomat. Úgy értem, hogy allergiás vagyok a gyémántra. Jaj, már is elkéstem. Mennem kell, viszlát. Mi? Én vagyok a királylány. Gyere vissza, és férfi módra állj ki magadért. Örök, utána. Hildegard. A hindulomat. Magam állítom meg őt. Állj meg, Hildegard, ez parancs. Jobb, ha utána megyünk, felség, a birodalom érdekében. Mi? Tisztóképű, mi van, hiszen? Ront ide, mint egy őrült! Te! Micsoda megtiszteltetés, hogy erre... hogy ide méltóztatott jönni, de még mekkora... Segíts le, paraszt! Azonnal, felségó tüstént, micsoda megtiszteltetés! Térdre! De tényleg a hátam az ön hátam? Ó! Csak nem a királylány. El azután, bol, te nyomorult galant féreg! Ó, Laird, micsoda út ez a rettenetes rászkódás! Helsza! Mi vagyok én? Palacsinta? Ez fantasztikus! Rollóhoz akar hozzá menni! Csodás! Csak pár leckét kell vennie csalárcságból és képutatásból. Mézzel lehet legjobban legyet fogni. Hát te mit csinálsz? Úgy látom, a lovaid nagyon szomjasak. Én mondom meg, hogy mikor isznak. Engem szolgálnak. Elmondhatod neki a titkunkat? Most megyek. Azt hiszem, akad még egy kis dolgom. Várj, Hildegard! Várj! Most már kijöhetsz, Roló herceg. Elláttam a lovadat, és megágyaztam neked. Köszönöm, Laird. Nem tudtam, hogy ilyen kedves is tudsz lenni. Hisznek köszönt. Mióta parasztok közt élek, sokat tanultam az illemről. Vedd el Hildegárdot. Szegény lány, nincs könnyű élete. Állandóan küzdenie kell az anyja emlékével. Valójában félén, kedves, érzékeny, szerény lány. Micsoda! A mi lányunk vagy. És a disznók országából születtem. Milyen közönséges! Most már nyugodj meg. A hatalom minket illet. Hiszen ez csak egy öreg medve. Keres valamit. Mi történt? Ó, ugyanarra mennek, mint a medve. Ahó! Szólni kell nekik. Merre mentek, Sir Windrow? Vigyázz a lóra! Ha-ho!
Ha-hó! Tündér! Gyere vissza! Egy medve van a... Vissza! Nekem kardom is van ám! Valahol! Ne! Nesze! Baltazár! Te halat lopsz! Van itt elég mindenkinek! Baltazár, hagyd békén! És ne felejtsd el, hogy te vagy az egyetlen medve az életemben. Tényleg el akartál ijeszteni egy medvét a kardoddal? Meg akartam menteni az életedet, de te mentetted meg az enyémet. Adósod vagyok, hölgyem. Ó, nem vagyok én hölgy. És Baltazár sem akar bántani, csak néha olyan, mint egy malac. Ó, ne haragudj, hercegnő. Ó, milyen szép vagy. Hallottad ezt, hercegnő? Azt mondta, hogy gyönyörű vagy. Hercegnő? Én meg herceg vagyok. A nevem Roló. Jól van, falánk. Tudom, mit akarsz. Ő pedig... Hol van Merész? Ó, hát itt vagy. Nézd, vendégünk van. Ő Merész... Olyan nevet adtam neki, ami méltó hozzá, de még nem szolgált rá igazán. És mondd, gyakran jársz ide? Ez a birodalmam, az én titkos helyem, legalábbis az volt. Ne félj, most már a kettőnk titka lesz. Még soha senkivel nem osztottam meg a titkomat. Na és velem, megosztanád? Ha megígéred, hogy nem árulod el. Esküszöm. Csodálatos. Megmutatom a kedvenc helyemet. Néha, amikor itt vagyok, elképzelek egy birodalmat, ahol mindenki kedves és jó. When the world outside goes whirling like a windstorm, and it seems my fondest dreams have faded all from view. This is where you'll find me, in my magic palace, turning every storm cloud a lovely sky of blue. In my kingdom here, with no I can wish the world the way it should be. Suddenly there's kindness, poetry, and art in my kingdom of the heart. Looking in her eyes there, I become a princess, floating o'er the ballroom floor in petticoats of lace. People bowing gently, caring for each other, every man his brother, every moment filled with grace. In my perfect place, where songs will inspire every family, prince and pauper gets to play his part in
Mennem kell. Látlak még? Visszajövök. Ő olyan... Ugye ti is láttátok? Hát nem ő a legszebb. Mit is beszélek? Ő csak egy paraszlány. Remélem, még nem ment el. Hatszor is hölgynek nevezett. Vagy talán 7-szer? 8-szor is? Roló, merre vagy? Roló? Roló? Hát itt vagy. Úgy gondoltam, segítek neked. A tudomány nevében. We extend a hearty greeting, for our hearts are in the whirl at the prospect of your meeting our precious baby girl. You try to raise her right, hoping someday someone might see a pleasing little reason for our nations to unite. She's a fragile sort, our Alice, so we've kept her free from strife. Never had a wart or callus, never labored in her life. She's the most pure and pristine dainty flower you've ever seen. May we proudly introduce you to your darling future queen. She's the one, she's the one, she's perfect. So perfect in every way. Her lips, her hair, beyond compare. She flows, she glows, she walks on air. My advisors, I'm sure, would agree. She's a perfect princess for me. Túl sok, túl kevés. Ne siess, most töröld. Jobbra, most vissza. Ó, Istenem, gyorsan jöjj, te viszket, jöjj! Hát nem imádni való. Unatkozom, szórakoztas. Húzz egy kártyát, vesztettél. Sütit, tejszintre. Ostoba! Good help is hard to find these days. Lush! A perfect combination, what a happy pair they are. Three close to jubilation, may the union take them far. Far away from us. Only 27 floors, time to get down on all fours. Oh, pardon me, your grace, but I believe that this is yours. I will search the land and sea to find the perfect princess for me. We have heard about your mission, and we've come to lend a hand. For a daughter's disposition is the fairest in the land. So devoid is she of gloom, she can light up any room. Such a perky catch, a joyous match for any lucky groom. She's the one, she's the one, she's perfect. So perfect in every way. Her eyes, her chin, her flawless skin, in a gown that would set any crown a-spin. From a sound and renowned family tree, she's a perfect princess for me. Úrnő. Loosen up, Jackson, get the party going. It looks like you need a little smile. You better kick off your shoes, bid goodbye to the blues. Cause that's only here for just a while. There's nothing like a good joke to give your sides a shake. And nobody shakes them like Cherie. So put your hand in my hand, say shout to the bland. Hey, think how much fun it will be. Ever after in laughter, my dolly Raleigh and me. Itt az orrod. Olyan aranyos, imádom. Ahó, itt vagyok! Honnan tűntél? Mama! Ó,
can she be? The girl for me. To my lady waiting, farewell to my foolish dreams. Not a chance for romance, so it seems. Ne keseredjél! Another door leaves before us. Never know what you'll see. She's the perfect princess for me. Mi az? Hol a tejbe vagy a fürdőn? Úgy látom, nehezebb megtalálni az igazit, mint gondoltam. Egyfolytában arról a parasztlányról beszélsz. Igen. De nem vezérelhet csak a szívem. Gondolkoznom kell. Én meg kiderítem a borsó titkát. Ha kell, a könyvtárom összes könyvét elolvasom hozzá. Visszajöttél, Sebastian? Igen, tegnap este. És hogy megy a kutatás? Sehogy. A könyvek nem segítenek. Roló beleszeretett egy parasztlányba. Valóban? Annyit beszél, mint egy papagáj. Hogy milyen szép, és milyen jó. A szeme ilyen, az ajka meg olyan. Vég nélkül. Egyszerűen muszáj megfejtenem a borsó rejtélyét. Van egy üzenetem, amit el kell vinned Rolóhoz. Tudós vagyok, nem postás? Nem tudom, ki másra bízhatnám. Úgy érzem, kém van a kastélyban. Annyira fontos? Kitagadom Hildegárdot az örökségből. A Roló azt a parasztlányt akarja elvenni. Megteszem őt örökösemnek, és övék lesz a birodalom. Mindenáron állítsd meg Sebastiant, és az üzenetet Lernek add át. Cserben hagytam hiszt. Cserben hagytam Rolót? Mit csináltam rosszul? Na várj csak! Jaj, mit is mond ilyenkor köcsör nagyapa? Első szabály, repülj magasra! Második, de sose fák közé! Jaj! Feljebb! Magasabbra! Jaj, még magasabbra, még feljebb! Ajj! Beráztam azt a hátját! Az ész mindig legyőzi a... Ezek a kikent, kifent, elkényeztetett piperkőc hercegnők. Miért is nevezzük őket nemesnek? Ha levennénk róluk a díszes ruhát, és mondjuk a malacok közé küldenénk őket, vajon mi lenne? Pontosan így gondolom. Sebastian borsó szeme nélkül is rájöttem, hogy rossz helyen keresgélek. Rang és cím, meg csillogás és arany kívül, de mi van belül? Semmi. Semmi. Látnom kell Dáriát. Van, ami értékesebb a világ összes birodalmánál. Mi ez? Szóval Híz kitagadja a lányomat, és Rolónak meg a malacos lánynak adja az én birodalmamat. Ideje, hogy a malacos család elpusztuljon. Alattvalóim, mint az uratok, szívemen viselem a sorsotokat. Szörnyű szárasság pusztította vidékünkön.
A patakok elapadtak, az esőfelhők elkerülnek, elszárad a termés. Ördög jár közöttünk, az az oka! Ezt a személyt ketten szabadították rá. Nem tudom. Ketten a mi véreink közül. Mi semmit se tettünk. Sose tesztek semmit, és mégis jól éltek. Égi adomány. Titkos aranykészlet. De nem csak rólatok van szó. Ő a bűnös, ő más, mint mi vagyunk, állatokkal beszélget. Ő az oka a mi szenvedésünknek. Ez az... Ő az oka mindennek. Ő az oka mindennek. Ártatlan vagyok. Elszáradnak a beteményeink, elpusztulnak az állataink. Mit vétettem nektek? Meg kell szabadulnunk a gonosztól! Merre van? Ott bent, de őrzi egy medve! Bolondok! Gyáva népség! Fáklyákat oda! Én úgy igyekeztem mindenkihez kedves lenni, és létrehozni itt a szívbirodalmát. De senki sem hallgat rám. Lehet, hogy örökre itt kell maradnom. Ne. Ezt nem tehetik! Ez az én birodalmam! Ber! Róló herceg! Ó, ez borzasztó! Pedig mondtam nekik! Van ott valaki? Az a szegény parasztlány, meg a három malaca, azt hiszem vége! Daria! Daria! Jaj, a fejem! Ó, ahol füstön, ott rendszerint tűz is van. Jobb lesz, ha elmegyek innen. Ó, ez... A borsószem herceg kisasszony. Ó, kedves hölgyem, elmondaná a borsószem titkát? Daria! Daria! Na, ha meg akarod állapítani, ki az igazi hercegnő, tégy egy borsószemet húz derékaj alá. Az igazi hercegnő, aki csupa szeretet és érzékenység, ilyen ágyban sosem fog jól aludni. Ó, ez ilyen egyszerű. Az igazán nemes lélek odafigyel az emberek szenvedésére és fájdalmára. Hát persze, a hercegnő a lényeg, nem a borsó. A hercegnő a lényeg, nem a borsó. A hercegnő a lényeg, nem a borsó. Sebastian! Nem láttad Dariát? Ki? Itt a gyarkó, bajfa. Kiviszlek innen! Daria! Daria! Mit mondott nagyuram? Hildegard! Igen, azt mondta. Hildegard! Roló herceg feleségül kívánja venni Hildegard hercegnőt. Hmm.
kint is uncim-uncim. Hál' Istennek életben vagy. Féltem, hogy elveszítem a leendő vejemet. Mindenki örül a hírnek. Milyen hírnek? Hogy feleségül veszed Hildegárdot. Ezt mondtam? Ó, a fejem. Nem emlékszel? A saját szádból hallottam. Hát nem csodálatos, Roló. Pontosan úgy lesz, ahogy az édesanyjával szerettük volna. De mi történt a... Attól tartok, a parasztlány halott. Már készülünk az esküvőre. Abban a pillanatban elkezdjük a szertartást, mihelyt felkelsz az ágyikódból. Hol van Sebastian? Szegény madár. Nincs valami jól, sajnos. A hercegnő a kulcs, nem a borsó. A hercegnő is nem a borsó. A hercegnő is nem a borsó. Nincs már helyem a világon. Sehol. Ahó! Ahó! Ah, hol az a semmire kellő lány? Várjuk a reggelit. Én sajnálom, de maguknak kell elkészíteniük. Ott kint nagyon kegyetlen a világ. Nem fogod bírni! Ez azt jelenti, hogy ma fel kell kelni, kicsi mézes puszim. Odakint nem segít rajtad senki! Azt sem tudom, hogy kell! Hogy van ma az én kicsi beteg mókuskám? Vár ránk az esküvő szerelmem, akár most rögtön megtarthatjuk! Ébredj! Segíts nekem! Kérlek, Sebastian! Lehet, hogy tényleg őt kell elvennem. Talán megváltozott. Kötelesség, birodalom, vagy szerelem? Mit csináljak? Once there was a light here, now it's gone forever. How blind was I to say goodbye to one so warm and pure? She was all I lived for. If only I had told her. If only I could hold her in these lonely arms once more. I would gladly give my life, meet death without fear, if for just one moment it could be she here. Could be here lying there in pieces, falling all apart. Is my kingdom of the heart. Oh, tell me, dear God, where on earth can I go, where the face of my true love won't follow. All the stars above have lost all their shine. Merry music nevermore to be mine. Where am I to roam now? How am I to start? No more going home now. Love.
meg vagy. Öltöztest fel! A herceg házasodni készül! Ez a malac lány. Bárcsak valahol meghúzhatnám magam. Senki sem szám meg engem. Igaza lett volna Gertának. Csak magamra számíthatok. Tudom, hogy nincs igaza. Öt gyermekem, és a malacaidat. Sasha! Hál' Istennek visszajöttél! 10 perc múlva kezdődik az esküvő! Ó, jaj! Még belegondolni is szörnyű. Ó, mi rossz történhet velem még ma? Ó! Sebastian, mit keresel itt az Istenért? Megfejtettem a borsó titkát, csak még be kell bizonyítani. Ó, te bolond madár! 5 perc múlva kezdődik az esküvő. Hogy érted ezt? Róló mindjárt elveszi azt a szörnyeteget. Hildegárdot! Megengedik, hogy lefeküdjek. Menj csak, kedves! Most már semmit sem tehetünk. Na és a borsó szem? A jóslatok, az egész munkám tönkre megy. Gondolj csak bele, ha neked kellene elvenned Hildegárdot. Használd az agyad. Mit tehetnék? Megcsinálta a fészkét, most ki is kell bélelnie. Ó, de róló herceget senki sem mentheti meg. Baj! Hát próbáljuk ki a borsó szemet. Semmi. Egyszerűen nem tudok aludni. Egész biztos van valami a matrac alatt. Sajnálom, hogy ilyen érzékeny vagyok. Működik! Tényleg működik? Ó, felség! Ez megőrült. Ennek elment az esze. Engedje meg nekem, hogy elsőként gratuláljak. Ez hihetetlen. Vagy mégis? Ezt ellenőriznem kell. A hercegnő a lényeg, nem a borsó. A hercegnő a lényeg, nem a borsó. Ennek elment az esze. Fejméret, testméretek, lábjegyzetek, ez az. Egy szív alakú anyajegy van a bal lábfejen. Oh, ez a lány nem csak valódi hercegnő, hanem a királylány. Le kell állítanom az esküvőt. Ejny, Sebastian. Mindig olyasmire ütöd a csőröd, amiben nem kéne. Erre vigyázz! Én megyek a lányért. Bocs, nekem mennem kell. Várnak a mennyegzőre. Gyere már, elkésünk! De apa, a herceg bajban van, és senki sem tudja megmenteni. Szegény róló! Ah!
folyosón! Egyenesen előre! Hildegard nem hisz lánya, hanem egy csaló. A te lányodnak van egy szép alakú anyajegye a bal lábfején. Szólj Hildegardnak, hogy mutassa meg! Gondolom mindezt egy borsó szemtől tudod. Mutasd meg, drágám. Tessék! De, én ezt nem értem, hát biztos voltam benne. Folytassuk a szertartást. Na hát! Igazán volt! Hildegard, nem a te lányod hisz! A disznó kimászott! Merész! Hercegnő! Falánk! Ha ti itt vagytok, akkor... Hisz! A te lányod! Itt van! Engedj el! Daria! Még egy lépés, és lelököm a lányt! Heza! Hildegard! Ide hozzám! Jövök már, jövök! Most! Hildegard! Lerd! Nincs neked szíved? Hogy te milyen együgyű vagy! Pest is! Búcsúzz el a jövendő helyettől! Roló! Milyen tragikus baleset. Eme bánatos percben szomorúan kikiáltom magam királlyá, és leleplezem ezt a csalót! Megint tévedsz, bátyám. A trónomat akarom! Engedd el a lányomat, Lerd! Uralmam rövid volt, ám dicső. Roló! Daria! Merre ment te, Szövindrop? Ez egy titkos átjáró. Gyertek, segítsetek! Most! Kövessetek engem. Pontosan oda lépjetek, ahova én. Kérlek, engedj el! Semmi rosszat nem ártok! Csönd! El akarsz pusztítani? Bízd csak rám! Kikaparom a szemét! Óvatosan kövessetek. Amikor kisfiú voltam, apa befalaszta a bejáratot, de én találtam egy titkos átjárót, és szórakozásból csapdákat készítettem. Nyugi már csak pár lépés. Ó, egészen elment az étvágyom. Ó, itt vannak, Lerd. Gyertek csak. Csak még egy kicsi. Még egy lépés. Álljatok meg, csata! Ne! Tönkretettel a csapdámat, te! Te malac! Na, fogd meg! Örömmel! Roló! Ó! Minden rendben, Merész. Semmi baj. Menj utána! Na, Roló! Azt hiszed, hogy akkor vagy nemes, ha annak születtél? De lehet, de... Hogy kínozhatod az embereket, és elveheted a pénzüket? Tudom, de... Azt hiszed, a jóság gyengeség? Apró gyengeség. Ez nem igaz! Nagyon gonosz vagyok. Gyere, kapjál!
Ugyanolyan együgyű, mint hisz. Ó, Rolló, drága! Áj! Mit gondolsz, ez a malaclány tud repülni? Best is! Végezz vele! Ne, ezúttal nem fogsz! Kötör, segíts! Végül is én egy kis kötör vagyok. Mi az? Mindent egyedül kell csinálnom! Oh, ne! Vigyázz, Daria! Tönkretetted az esküvőmet! Ne, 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 ne nyálozz össze! Ronda disznó, ronda disznó! Ugye, jó csapat vagyunk. Igen, szerintem is. Te pedig merész. Igazi hős vagy. Engedj el, te koszos kutya! Engedj már el! Nem hallod, te... Oh. Oh. Hisz! Itt a lányod, Daria. Apám! Hát mégis van apám. Ó, apám! Drága jó apám! Kislányom, mintha csak édesanyádat látnám. Milyen volt ő? Tényleg tudni akarod? Igen. Mondd el, milyen volt. Akkor majd mesélek róla. Az esküvő után. Ez nagyon úgy néz ki, mint egy új aranykor kezdete. Mondtam, hogy nem szabad alábecsülni a borsó varázs erejét. És most már tudom, hogy mire képes a boldog szív. Magyar hangok. Rutkai Laura, Dévai Balázs, Harsányi Gábor, Starenki Pál, Csík Csaba Krisztián, Tető Ádám, Bálint Péter, Sági Tímea, Kofler Gizi, Nárai Erika, Pálfi Kati, Faragó András, Mári Attila, Réti Szilvia. Szerkesztő Németh Beatrix. Magyar szöveg Kürtös Anna Mária. Hangmérnök Sebestyén Dezső. Vágó Fényi Márta. Gyártásvezető Kum Márta. Szinkronrendező Mohácsi Emil. Rendezte Mark Swan. A forgatókönyvet írta Forrest Baker, Mark Swan és Ken Cromar. Zene Ellen Williams. A szinkron a Duna Televízió megbízásából a Liget stúdióban készült.
beside me. They hold my hand and understand the feelings that I feel. Everywhere there's laughter, no more fears or hatred. Where promises are sacred and love is all that's real. In my perfect place, where songs fill the air, there's a chance to find romance anywhere. And when you find your true love, you'll never grow apart. In my kingdom of the heart. And while I am wishing how sweet it would be with a song. Sensitive.